Sziasztok! Halmos Ruzsi vagyok, és ez egy Archicad tutoriálokkal foglalkozó csatorna, amely egymás segítésére jött létre. Ne feledjétek, mindig lesz valaki, akinek hasznos a tudásotok. Kinek készül ez a csatorna? Ha ráismersz magadra, akkor ez egy jó jel. Olyan építész vagy, aki szeretne többet tudni az Archicadről, épp kikerülsz, vagy ki fogsz kerülni az egyetemről, és szeretnéd megismerni a program pikantériáit, vagy akár hosszabb szünet után szeretnéd újra felvenni a fonalat, olyan kis vagy nagy vállalatnál dolgozol, ahol egyedül vagy, és nincs kit kérdezned, akkor tarts velem, mert ez a te csatornád. Miért lesz jó neked, hogyha jobban ismered a programot? Hát elsősorban sok stressztől fogod magad meg kimérni, ez a miért nem akar már működni kérdésre ad választ. Kevesebb idő alatt fogsz végezni egy feladattal, ami azt jelenti, hogy a főnököd nem fog odajönni hozzád és megkérdezni, hogy miért nincs ez már kész. De talán a legfontosabb, hogy több időd lesz a legfontosabb dologra, tehát jó épületeket tervezni. Iratkozzatok fel a csatornára, és találkozunk a kövi videóban.